Na végre, hol vagyok? Hú, ez jó ötlet lesz. Rakéta! Vagy mi a faszom ez? Ez jó ötlet. Jé, de szép! Ások. Egy ásó! Mekkora felfezedés! Mit csinálok? Hol vagyok? Azt hiszem a metróba! Ez jó ötlet lesz! Igen, ez az! Szétbombázok mindent. 3, 2, 1. Na jó van. Ezt nem akarom még. Mit csinálok? Nem lehetek ilyen őrült. 3, 2, 1. Mi van? Jé, ott van egy agyalágyult. Na én még egyszer ezt nem fogom. Nem, mit csinálok? Ezt nem akarom még egyszer. Na jó, megér egy próbát. Megint ez fog történni? Mi lehet a gond? Hülye. Már tudom, mi volt a gond. Ne! 1 perc és vége a videónak. Hol vagyok? Picsába! Semmi esélyem. Na jó, most hova fogok ásni? Jé! Egy felfedezés! Egy ásó! Mit csinálok? Nem, ahogy megint a metróban vagyok. Game over.